Balla Csaba, a Madarasi Harmonikások vezetője 2005-ben hozta létre az alapítványt, ő maga is komoly zenei múlttal rendelkezik. A magyarországi Madarason több évtizedes hagyománya van a zenének és a zenekari életnek. Az alapítvány fő célja a zenekarok támogatása és működési feltételeinek megteremtése. A szellemiség az alapítványnak az, hogy minél több nemzetnek, minél több rétű zenejét tudjuk a közönségnek átadni. Mi is szeressük meg ezeket a kultúrákat, ismerjük meg ezeket a kultúrákat, különböző tájegységek zeneit. Ezért volt nem olyan régen Mítja Jankovicsal egy közös koncertünk Baján, március 25-én, ahol a Szellők szárnyán utaztunk a zene világában, a balkáni, vajdasági, magyar, orosz és sváb zene világában mutattunk előadásokat, előadásdarabokat. Már 3 éve szoros együttműködés áll fenn Mirojuk Mítja Jankovics világhírű harmonika művész és a Madarasi Harmonikások Alapítvány között. Már hosszabb ideje vágytak az újvidéki vendégszereplésre. Megemlíteném, hogy ők is figyelemmel kísérik a vajdasági RTV nagy népi zenekarának munkáját és koncertjeit. Több olyan számot is megtanultak már, amelyek a mi repertoárunkon is szerepelnek. Rendhagyó módon ezúttal csak instrumentális zeneszámokat adtunk elő. A termékeny együttműködésnek köszönhetően reményeik szerint még temérdek programmal és széles zenei kínálattal fognak kedveskedni a közeljövőben az érdeklődőknek.